Már csak 1 perc van hátra, amikor a műsorvezetők megpróbálnak teljesen ellazulni. Közben emlékeznek? A dátum 1997. október 4-e szombat, kora reggel. És ez volt a TV2 első riportja, arról, hogy indul az új csatorna. És ez volt a legelső Tények Stál Judittal és Pálffy Istvánnal. Jó estét kívánok! A Tények az elmúlt 5 évben sokszor számolt be rendkívüli eseményekről. Árvízről, hólavináról, háborúról. Szinte élőben adtuk a viszkis rabló elfogását, és megismerhették Gyulát is, aki akkoriban egy kriptában lakott. Helyszíni tudósításainknak mindig kiemelkedő volt a nézettsége. Ha rendkívüli esemény történt Magyarországon, a legtöbben este a Tényeket választották. Nem beszélve sikeres választási műsorainkról, amikor politikusaink mindent beleadtak, nézettségünk kiütötte a plafont, igaz, akkoriban kapott mindenki mindent. Hall engem valaki?